Üdvözöllek, Körmendi Mónika vagyok. A mai blogi bejegyzésben arról lesz szó, hogy miért gondolom azt, hogy az Empower Network a világ egyik legpozitívabb cége. És gyakorlatilag mik voltak azok a faktorok, amik engem megfogtak, és amik láttán azt mondtam és azt gondoltam, hogy igen, ez a cég, amire én vágytam mindig is, és velük el tudom azt képzelni, hogy építsek hálózatot, illetve hát rájuk építhetem a jövőmet. Most gondolom, hogy azt gondolod, hogy fogok beszélni a termékekről, meg a kifizetési tervről. Hát nyilván ezek is nagyon jók, de engem elsősorban nem ezek fogtak meg. És ezt azért mondom, mert az elmúlt jó néhány évben annak a szellemében élem az életem, hogy próbálom keresni a pozitív helyzeteket, pozitív embereket, pozitív szituációkat, amikben vagy akikkel jól érzem magam, és hát gondolom ebből következően egyértelmű, hogy kerülöm azokat a helyzeteket, azokat a szituációkat és azokat az embereket, akik vagy amik rossz érzéseket vagy negatív gondolatokat váltanak ki belőlem. Na most nyilván egyszerű elképzelni, hogy vannak pozitív gondolatok, meg vannak pozitív emberek, de hát mitől lesz egy cég mondjuk pozitív? Most hát számomra ez nagyon-nagyon egyszerűen elképzelhető, hiszen a cégek mögött emberek állnak. Többféle minőségben ugye vannak tulajdonosai egy cégnek, van vezetőgárdája, és vannak munkatársak egy cégben. Akármilyen cég, most legyen ez egy Tesco, vagy egy szállodalánc, vagy legyen egy MLM cég, de teljesen mindegy, mind mögött emberek állnak. És nem mindegy, hogy ezeknek az embereknek milyen az érzelmi beállítottsága, hogyan gondolkodnak, ezáltal hogyan viselkednek. Ugye ez a három dolog összefügg, de nézzük meg most az Empower Network-öt, hogy én itt mit láttam, és mit éreztem. A cég alapítói és tulajdonosai, Dave Wood és Dave Sharp, két fiatal amerikai srác, akik hajléktalan szintről jutottak el az internet milliómos szintig, és itt most a milliómos szinten dollárban értem, és ők kialakítottak egyfajta gondolkodásmódot. Hát nyilván erre szükségük is volt, mert eljutni hajléktalanból milliómosig nagyon-nagyon sok munkát igényel, de nem elsősorban fizikailag, hát nyilván úgyis nagyon sok mindent meg kell ezért tenni, viszont elsősorban én azt hiszem, hogy az embernek a gondolatait kell megváltoztatnia, és a régi meggyőződéseit, hitrendszerét kell teljesen átformálnia, és azokat a negatív hatásokat, amik értek ugye bennünket mondjuk egészen gyerekkorunktól fogva, amik így megkövesedtek a tudat alattinkba, ezeket a úgymond programokat teljesen át kell írnunk, hogyha változást akarunk az életünkben, úgy, ahogy ezt a két srác is megtette. Na most hát erről persze nagyon könnyű beszélni, vagy ezt könnyű elmagyarázni, viszont azért ezeket a gondolatokat így átformálni, ez nagyon-nagyon nehéz dolog. Én hát azt mondom, hogy kb. 5 és fél éve foglalkozom most már ezzel, és azért még vannak negatív meggyőződéseim, hiteim, és vannak még negatív programjaim nekem is bőven, pedig azért én napi szinten foglalkozom személyiségfejlesztéssel, hát van, amikor több órát is, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon hosszadalmas folyamat. Na de térjünk vissza most az Empower Network-höz. Ennek a két srácnak olyan bámulatos energiája van, és olyan bámulatosan művelik a pozitív gondolkodás művészetét, hogy ez levetül a cég minden szintjére. És akárhol vagy te a világban, hogyha ennél a cégnél dolgozol, akkor ezt érzed. És hát ez nyilván nem fizikai helyhez kötött, de hát most ezt azt mondhatjuk ugye, hogy Magyarországon is, de én nem is Magyarországon vagyok ráadásul. Én igaz, hogy a magyar csapatban dolgozom, de Spanyolországban élek, és mert a Spanyolországnak is egy távolabbi pontján a Kanári-szigeteken, tehát helyileg inkább Afrikában. És én ugyanitt érzem ezt a pozitív energiát, amit a cég minden szintjén lehet érezni. Na most ez a pozitív energia
levetül ezekre az alsóbb szintekre, tehát ugyanúgy el lehet érezni a magyarországi szponzorvonalon, a magyarországi kollégákon, ahogy bánunk egymással. Van egy titkos Facebook csoportunk, ahol valaki feltesz egy kérdést, akkor erre válaszolnak az emberek, és nem kioktató módon meg elküldik egymást melegebb éghajlatra, hanem tényleg segítő módon, pedig hát sem érdekük, hogy segítsenek, vagy nem biztos, hogy mindig mindenki megosztana titkokat egy másik emberrel, de valahogy egy annyira jó hangulat alakult ki, hogy ez így teljesen természetes, ez a segítő hozzáállás, és egy ilyen nagyon pozitív segítő közeg alakult ki. Na szóval ez volt az első dolog, ami engem megfogott. De most ezt a pozitív gondolkodást, ezt a másként történő gondolkodást, ezt tanítja is a cég egyébként. Az egyik termékünk, ami a belső kör tagságra hallgat, hát pont ezt próbálja átadni ez a két srác ebben az anyagban, ezért ez megvásárolható nálunk most, de mondom, ami nagyon fontos, hogy ez a pozitív gondolkodás, ez érződik a cég minden szintjén. Nos, ez volt az első, ami miatt nagyon pozitívnak érzem a céget. A másik dolog maga a módszer, ahogy mi dolgozunk. Hogyha valaki épített már offline mód hálózatot, vagy ezeket az offline módszereket próbálta online alkalmazni, akkor tudja nagyon jól, hogy hát egyszer-egyszer kapott egy-egy negatív hozzászólást. Mondjuk a pont rossz hangulatában volt az ember, akit ő megszólította lehetőségével, vagy akit épp a szponzorátja szólított meg, de mondjuk ő is ott volt egy 3-as beszélgetésen, akkor ugye voltak ilyen rossz érzések, hogy na jó, hát oké, engem ez most nem fog földig döngölni, és ezért én nem fogom feladni a hálózatépítést, de azért valljuk be, ez senkinek nem esett jól, tehát azért azt a napodat egy kicsit úgy meghatározta, ugye ez egy ilyen beszólás. De most ahogy mi dolgozunk, ez pont fordítva megy, ugyanis mi kiépítünk egy csatornát az interneten, és mi ezen a csatornán várjuk a potenciális érdeklődőket. Na most ez ugye teljesen más, mert egyrészt olyan emberek fognak csak megtalálni, akiket érdekel a módszer, akik egyébként szkeptikusak, vagy ők nem ezt keresték, csak egészen véletlenül jutottak el hozzánk. Ők lepattannak ezen a csatornán, hát már vagy úgy, hogy föl sem iratkoznak, hogyha egyszer feliratkoztak és rájöttek, hogy ez mégsem nekik való, akkor egyszerűen leiratkoznak a listánkról és ennyi, de igazán nem kell magunkat kitenni ezeknek a negatív kommenteknek. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon nagy előny, és ez nagyon sok embernek előnyére válhatna, mert hát mondom, vagyunk érzékenyebb típusúak, van, aki ezt így könnyen elázza magáról, de van, aki azért egy kicsit le tud döngölni a földig. Egy még nem is, de ha mondjuk az ember sorozatban kapja ezeket a negatív beszólásokat, akkor ezért úgy rosszul tud esni. Most ennyi volt mára. Holnap folytatjuk a további pozitív faktorokkal. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, Körmedi Mónika voltam.